Gyere, gyere! Te olyan gól! A nevem De ma! vagy az nem látjuk a szememtől. De vagy az? Igyekezz, gyere itt, Erre kell menni. Valaki, jobbra menjünk, másik jobbra. Kutyára ne lépj, emeled a kutyát, várjál. Nyomod a alfasát, fejbe vágtad. Sír a kutya, várjál ma. Gyere vissza. Ez a hadsereg megképzel. Gyere ma, megint a kutyát. Hey, jobbra, másik. Idéka a kutyát. Kettővel jobbra. Kettővel ma. Na, ide. Nekem ködös sír, mert vissza. Ide már. Hang felé. Na, kapu, gyere bal. De olyan Geri, te Igor, hol vagy? A kutyádat látjuk. Nem vagy elhívve, bazd. Hova jön ki? A régi Dostoyki! Száss legyen meg régi hát az szentségig nem adnám valamit, én nem. Hát olyan nézett vagyok, hogy addig állok a lábamon. Jöjjj, figyelj. Igor, megváltozott itt egy pár dolog, mióta utoljára. Egy az, hogy olyan vak lettél, mint a Rustya bányalova. Kettő az, hogy a bejárat van hátulva, úgyhogy most Menjünk! úgyhogy most jössz, beütöd a szalikába, a szálikába, kezded itt a kalat. Mi a fasz ez? Fogassad A ki a feleséged szívét. óta nem fogtam ilyen kezdve. Na, jó. Add ide, Igor! Hogy van vagyok? Daisy? Jó! Gyerünk! Borod ki! Jó! Támadás! Jó, mi vagy? Hol a bejárat, Igor? Abban megint a szart akarod megenni, té? Ki van a senki vonat? Tegyük be. Tedd be a föld, kommunist! Kommunist! Igen, Tomi. Igen, Tomi. Igen. Vette! Igor! Igor! A hang felé! Mit hoztunk az öreg valagyának? Kakót vagy hernyót? Elnyújt, bemegyünk, leütjük, elviszük a pénzt, és visszük a főnöknek. Látom, te is meg akarod már ölni. Hát elegem. Hát akkor essünk neki. Valagyán, mi vagyunk? Bemehetünk? Szervusz, valagyán. Hello. Mi a nagy büdös helyzet itt Ukrajnában nálatok? Здравствуйте, товарищ. Áru megvan? És a pénz? Nálad van? Itt van minden. Akkor talán tárgyalhatunk a közös jövőnkről. Mielőtt tárgyalnánk, gyertek, rúgunk egy kis vodkát. A vendégeim vagytok. Nagyon helyes, taváris. De először hadd kérdezzem meg. Te ölted meg Mihály emberét? Szergejt? Ahogy nem mozdna, ránsa, van belőle sok. Hé te, hátadon megbaszom anyádat, hogy ilyeneket mondasz. Ne foglalkozz azeri barátommal. Senki nem hozom ki a szívedet? Mióta felbomlott a Szovjetunió, ő köztünk maradt. De ne foglalkozz vele. Először az üzletre koncentrálunk. Természetesen. Vodkát öntöttél? Vodkát töltöttem neki. Hányszor szűrsz vodka? 5-ször szűrtem papírszűrőben, hogy jobb íze legyen.
Látod? Már itt lebuktál, hogy hazudsz, mert a Volkswagen csak 4-szer szűrhetik. De se baj, még mindig megbízok benne. Természetesen. Gyertek, zúzátok. Ó, tesó, betuppantottuk ezt az üveggel. Yeah. Dance. Én is azt mondom, tavárisai, az üzletnek vége, partizzunk! Thank you.